Lejövök a szín. Ez tök aranyos. Te meg a Luffy vagy. Majd az illik is hozzám. Jó, hogy nem látszik a testem, mert most így tudjálok, mint aki beszart. Na, így. Így legalább egy magasak vagyok. Ihaj, de jó. Gézba Géza lettem. Luffy feje. Kutyák. Nem látszik, hogy Malacok. Malac, jó. Zsófi, egy kicsit közelebb, ha megy fejével, akkor még jobb lesz. A fejeddel gyere közelebb. Csak a fejeddel. Bú! Frak!